Üdvez egy Minecraftos videó, ez a én szerverem, és lehet jönni játszani. Hamacs is, de azért jó, nem lagol, van rajta zombi, állat. Ez a város, lehet városon kívül is építkezni. Van privát, nem lehet ezért belépni. Belépni van chest is, van kuka. Itt egy én is lehet majd építkezni. Van TP, van set home. Ez egy ilyen templomféle lenne. Hát nem tudom, hogy mutassam, hogy van zombi, se fármat nyomok. Gyors adok magamnak. Hát ott a zombi, nekem grafikai patch van, de azért a zombi. Stone. Ott a teleport kapu. Ott egy építmény, egy házat messzibb, mint már mondtam, messzire is lehet építkezni, vannak eventek. Hát ez egy ilyen nyílvesszős event, lőni kell, és meg kell számolni mennyi pontot ér. Ott jég event van ott arra. Ott PvP event. Örülnék neki, hogyha egy ember jelentkezne, aki ért a pluginokhoz, mert van egy kis bajom velük. Van csoki. Igen, te szekény kutya. Ennyit szerettem volna, ha érdekel valakit, írom kommentet. Meg majd leírom kommentbe a hamacsos IP-t, meg a jelszót. Sziasztok!